Sziasztok! Ebben a videóban a Pioneers csapat tagjai gabonakenyeret fognak készíteni, de mielőtt belevágnánk, lássuk a tagokat. Benkő Tamás, Vakon Eszter és Péper Szandra. A kenyér elkészítéséhez szükségünk lesz lisztre, cukorra, sóra, olajra, valamint élesztőre. 500 g lisztet öntünk egy nagyobb tálba, és egy lyukat formázunk a közepébe. Eközben hozzáadunk 1 deciliter vizet, fél tasak instant élesztőt és egy fél teáskanál cukrot. Ezek után lefedjük és hagyjuk pihenni. Miután az élesztő felfutott, belerakunk 1 teáskanál sót, és 2 evőkanál napraforgó olajat. És elkezdjük gyúrni a tésztát, miközben a maradék 2 deciliter langyos vízünket szépen lassan hozzáadagoljuk. Utána összegyúrtuk a tésztánkat, letakarjuk, és 1 órát hagyjuk pihenni a tésztát. Azt fogjuk észrevenni, hogy a tésztánk szépen megpuffadt, és elkezdjük újra meggyúrni. Miután ezzel megvoltunk, a tésztánkat ráhelyezzük a sütőlapra, és kedvünk szerint mintákat vághatunk rá. És utána lekenjük vízzel. Már csak 1 lépés maradt, mégpedig az, hogy berakjuk a sütőbe, és várjuk, hogy a kenyér megsüljön.